Ez a logója. Zászlóbontással ünnepelték Alsó Mocsoládon a település 725 éves alapítását. Az eseményen Dicső László köszöntötte a megjelenteket. A polgármester elmondta, ez egy fontos fordulópont a falu életében. Megtartottuk a 700 éves évfordulónkat is ezelőtt 25 éve, és meg fogjuk tartani kicsit másképpen ezt a 725. évfordulóját is. Annyiban másképpen, hogy nem egy nap az, amikor ünneplünk, hanem egy ünnepség sorozat lesz az idei évben. Így a szerdai ünnepség egy nyitó rendezvénye az évfordulónak. Ezen alkalomból Pesti János nyelvész tartott előadást a közönségnek. A nyugalmazott egyetemi tanár Alsó Mocsolád szülötte, aki évek óta kutatja a település történetét. Előadásából kiderült, bár az első okleveles adat 1294-ből származik, jóval korábban is éltek már ezen a területen. Ez a vidék nagyon régóta, 4000 időszámítás előtti 4000-ben már lakott vidék volt. A honfoglaló magyarok itt úgynevezett ős-szláv népelemet találtak, hogy itt szlávokkal találkoztak, ennek az a bizonyítéka, hogy a falu neve is szláv eredetű. Az előadás után újévi koncertet hallgathatott meg a közönség. A szervezők elmondták, ezzel és az ehhez hasonló rendezvényekkel szeretnék a település közösségét erősíteni, a családok, alkotó emberek identitását és lelki egészségét megőrizni.